Radnóti Miklós. Nem tudhatom. Nem tudhatom, hogy másnak egy tájék mit jelent. Nekem szülőhazám itt a lángoktól ölelt kis ország. Messzeringó gyerekkorom világa. Belőle nőttem én, mint fatörzsből gyönge ága. S remélem, testem is majd a földbe süpped el. Itthon vagyok. S ha néha lábamhoz térdepel egy-egy bokor, nevét is, virágát is tudom. Tudom, hogy merre mennek, kik mennek az úton. S tudom, hogy mit jelent egy nyári alkonyon. A házfalakról csorgó, vöröslő fájdalom. Ki gépen száll fölébe, annak térkép etáj. S nem tudja, hol lakott itt Vörös Marti Mihály. Annak mit rejtett térkép? Gyárat, s vad laktanyát. De nékem szöcskét, ökröt, tornyot, szelít tanyát. Az gyárat lát a látcsőn és szántóföldeket. Míg én a dolgozót is ki, dolgáért remeg. Erdőt, füttyös gyümölcsöst, szőlőt és sírokat. A sírok közt anyókát ki, halkan sírogat. S mi föntről pusztítandó vasút vagy gyárüzem, az bakterház, s a bakter előtte áll s izen, piros zászló kezében körötte sok gyerek, s a gyárak udvarában komondor hempereg. És ott a park, a régi szerelmek lábnyoma, a csókok íze számban, hol méz, hol áfonya. És az iskolába menvén, a járda peremén, hogy ne felejek aznap, egy kőre léptem én, ím itt e kő. De föntről e kő sem látható. Nincs műszer, mellyel mindez jól megmutatható. Hisz bűnösök vagyunk mi, akár a többi nép. S tudjuk, miben vétkeztünk, mikor, hol és miképp. De élnek dolgozók itt, költők is bűntelen, és csetszopók, akikben megnő az értelem, világít bennük, őrzik sötét pincékbe bújva. Még jelt nem ír hazánkra újból a béke ujja. S folytott szavunkra, majdan friss szóval ők felelnek. Nagy szárnyadat borítsd ránk, virrasztó, éji felleg!